Köszöntöm Csiga Gergely alpolgármester urat és Vajú Viktória képviselőasszonyt, és természetesen Radó Gábort az önkormányzat részéről, és el szeretném mondani, hogy miért állunk itt. Én Jancsó Miskolci Zsuzsa vagyok, a művész lánya. Mi 1958-ban első lakóként költöztünk ide a 3. emeletre, a legfelső műterembe, ahol apám haláláig 1988-ig alkotott. Anyukám Zsiman Mária, szintén festőművész, és én, mint grafikus, még 10 évig itt voltunk 1998-ig, és dolgoztunk. Felkérném dr. Feledi Balázs művészeti írót, hogy tartsa meg megemlékezését. Köszönöm szépen. Hölgyeim és uraim, kedves barátaim, nem állom meg, hogy külön nagy szeretettel ne üdvözöljek mindenkit, aki itt van. A legidősebb, és látom a babakocsiban a legifjabb generáció is itt van ezen a jeles eseményen, de én most külön Zsuzsán túl Szurcsik János barátunkat, aki betöltötte 92. életévét, tehát a 93-ban van, és itt van közöttünk nagy-nagy szeretettel, de természetesen mindenkit. Van itt egy olyan generáció, a Zsuzsái, akik ugyan már megőszültek szintén, de akkor ebben a bizonyos 58-59-es időben kezdve egy jeles generációvá váltak. 100 éve született Miskolci László festőművész 23. október 16-án, így nagyon is indokolt, hogy festészete értékeire, személyiségére visszaemlékezzünk, mert életműve nincs igazán behelyeződve a 20. század második világháborút követő magyar festészeti kánonjába. Igaz az a felfogás, melyet vele együtt más jeles mesterek is képviseltek, ebben a tekintetben sincs igazán a helyén. Ez a jelentős vonulat pedig az Alföldi Iskolához köthető, gyökereit tekintve Tornyaihoz, Kosztához, Nagy Istvánhoz, Rudnaihoz, akiknek az Alföldhöz természetesen való intenzív viszonyát később saját generációjában legintenzívebben Szőnyi István képviselte stílusában, tanári munkásságában. A Hajdúszoboszlón született Miskolci Lászlót fiatal korában olyan intenzív természeti élmények érték, hogy ezek egész élete világlátására, ízlésére meghatározóan hatottak. Ez a naturához való viszony, a falusi környezetben történő szocializálódás, a természet jelenségeinek, embereknek, állatoknak a megismerése összegződött 1937-től a Debreceni Református Kollégium Tanítóképző Intézete puritán és szigorú erkölcsöket kívánó nevelődésével, ahol pallérozódott irodalmi érdeklődése is, az úgynevezett népiek egyre intenzívebb olvasásával, és ahol nagy szerencséje volt abban, hogy egy akkor fiatal, ám már intézetvezető, kiváló képességű tanár és festőművész, Gáborjáni Szabó Kálmán az ifjú diákban tovább gondozta a már hajdúszoboszlói kisgyermekkorban felfedezett rajzolás-festés iránti tehetséget. 1943-ban szerzett a korképzési struktúrájának megfelelően, tehát 20 évesen tanítói oklevelet, és tehát borzasztóan nehéz időkben még ebben az évben felvételizhetett a Képzőszti Főiskolára. Először rövid ideig Rudnai növendéke volt, majd akinek már a 10 éve főiskolán oktató, akkor 50 éves, a pályán csúcsán álló Szőnyi István lett a mestere. Nagyon egymásra találtak. Szőnyi megkedvelte tehetséges, szerény növendékét, aki szintén igen nehéz időkben, 49-ben szerzett tehát növendéket, és 50-ben hagyta el a főiskolát úgy, hogy közben 4 évig mestere tanársegéde lehetett. A főiskolán ismerte meg későbbi feleségét, Zsiman Máriát, aki 1947-től szintén Szőnyi növendék volt, és 48 novemberében kötöttek házasságot. Ha megnézzük, a Miskolci Lászlóval nagyjából egy időben a főiskola festőszakán tanulmányaikat folytatók névsorát, akkor azt látjuk, hogy ezekben az években készült fel egy új generáció, ami a második világháborút követő először úgynevezett koalíciós időkben
majd az 50-es években megkísérelte megújítani a magyar festészet világát. A Szőnyi és a Bernát osztályok növendékei voltak ebben meghatározóak. Miskolcival egy időben érdemes talán erre egy pici időt szánni, csak neveket villantok fel, kortörténet és művészettörténet szempontjából, hogy Szőnyi növendék volt Baranyós Sándor, később Szolnok, Bozóki Mária, aki később elméleti munkássága is jelentős, Böhmlipot Poldi, aki nemzetközi műkereskedelembe beilleszkedett, két később világhírű művész, Fiedler Ferenc, aki François Fiedler néven Párizsban, majd Hajnal János, aki Giovanni Hajnalként Rómában lett óriási életmű birtokosa. De ezekben az években még közelebbi két név volt növendék, Jecs György és Kórusz József, akik egy kicsit ismerik a szőnyi istállót, zebegény világát, tudják, hogy ez mennyire fontos baráti kör is volt, és milyen fontos szellemi kör. De hihetetlen ez a korszak, kedves barátaim, csak neveket mondok, Nemcsics Antal, Ország Lili, Gulyás Dénes, Ridovics László, Újvári Lajos, Szantusz Gyula, Tamás Ervin, ki ne hagyjam. Ez egy egészen elképesztő generáció végzett és szerzett diplomát, indult a pályán. Olyan időben volt tehát Miskolci is hallgató, amikor a társadalom minden területén a politika diktatórikus körülményeket teremtett, és ez szintén nagyon fontos, hogy a fiatal növendék, majd művész, tanár távol tudta tartani magát az átpolitizált közélettől, és ami talán még fontosabb, a 49 után szinte kötelező sematikusra formált szocialista realizmustól. Szerencséje volt annyiban, hogy főiskolásként érdeklődéssel figyelhette új tanárok érkezését. Ez engem külön nagyon érdekel, hogy kik kerültek be 45-be, kik maradhattak, és 49-ben már kiket rugott ki, ugye Bortnyik Sándor a rákosista politika jegyében, és ugye bekerült Barcsay, Bernát, Domanovszky, Fónyik, Metté, ugyanakkor bekerült egy nagy névsor, Csé Szabó, Gábor Jáni Szabó, Gerlóci Gedeon, Ferenci Béni, akiket 4 év múlva kitettek 49-ben a főiskolán. Hát ennek a részleteiben most nem megyünk bele, de érezzük, hogy ez milyen hangulat volt, és hogy Miskolciban ez milyen döntést érlelt meg. Tulajdonképpen Szőnyi se lehetett teljesen nyugodt, pedig ugye meghatározó nagy személyisége volt a főiskolának, hiszen nagyon jól tudjuk, hogy Szőnyi lánya, Zsuzsa 49-ben Olaszországban akkori szóhasználattal disszidált, és ez azért fontos, mert nagyon-nagyon fontos, hogy Szőnyi ápolta növendékeivel, többek között Miskolci Lászlóval és feleségével is a kapcsolatot. Nagyon intenzív volt ez a kapcsolat. Miskolciek többször megfordultak Zebegényben Szőnyi halálát követően is. Mindenképpen terhelnem kell önöket azzal, hogy elmondjam, hogy megjelent egy fantasztikus kötet, ami a Szőnyi levelezést tartalmazza Zebegényből, pontosabban azokat a leveleket, amiket Szőnyiék írtak a lányuknak Rómába, és 51-ben írja Szőnyi, és ez izgalmas Miskolci szempontjából is, egy nagy murális megbízás előtt áll, jelentős szakmai kollektívát kell összeállítania, akiknek segítségével a mű megvalósulhat. Erről leányának levelében Rómába így ír. Részben saját választásom alapján zenekaromban helyet foglalnak, mint nagy pemzlisek, Elegfi Jenő, Iván Szilárd, Mattióni Eszter, Molnár C. Pál, Miskolci volt tanársegédem, mint kis pemzlis, írja. Breznai 3 mostani növendék, mint brigád. A munka elindul, és 51. novemberben Szőnyi feleség egy levelében így fogalmaz: apu dolgozik a nagy képeken, Miskolci keveri neki a festékeket, de más segítséget már nem tart. Most mindez valóban azért fontos, hogy mennyire intenzív és szoros volt, de hát tudjuk, hogy Szőnyi 59-ben már betegsége miatt elhagyta a főiskolát, és 1960-ban 66 évesen elhunyt.
És ezek az iménti körülmények, a politikaiak is indították arra, hogy Miskolci további döntését befolyásolták, és 52-ben lett tanára a Képzeszti Gimnáziumnak, későbbi szakközépiskolának, ahol több mint 3 évtizeden át volt nagy tekintélyű, sikeres rajztanár, szakmailag is rendkívül színvonalas tantestületben. Külön örülök, hogy Timár Péter ex-igazgató itt van most körünkben, aki miskolci tanárról szoros kapcsolatban volt. Nem a ti generációtoknak, de egy névsort hallgassanak meg, hogy hát ez a gimnáziumban, ezekben kik tanítottak? Egy Kántor Andor, egy Bazilides Sándor, egy Gacs Gábor, egy Viski László Balázs, egy Szalai Zoltán, egy Csohány, egy Gunda, egy Somogyi, hihetetlen főiskolai szintű volt az iskola, rengetegen, akik most itt állnak velem szemben, oda jártak, és tulajdonképpen ebben a körben is Miskolci nagy-nagy tekintélyre tett szert. Nem idézem növendékei vallomásait, majd talán erre később egy kiadvány keretében még sor kerül. Nagyon hálásak a volt növendékek. 83-ban vonult nyugállományba, kiváló tanár kitüntetésben részesült, és élete hátralévő 5 évének minden idejét és energiáját a festészetnek szentelte. Hogy tanári tevékenységet évtizedek múltával is nagyra tartják, most az a döntés is jól jellemzi, ezúton is köszönet érte, hogy a 2000-es évek elején létrehozott emlékező díjak sorában a Képző- Iparészi Szakközépiskola vezetése számára is odaítélte a posztumusz, a tantestület örökös tagja kitüntető címet. Nagy a művészi pálya, szintén nehéz időkben 56-ban rendezhette első önálló kiállítását a Fényes Adolfban. Megint fantasztikus nevek, 56-ban, ugye 55-ben alapították a Derkovits ösztöndíjat, és 56-ban hihetetlen 78 pályázó közül nyerte el. Megint a névsor nagyon érdekes, hogy 56-ban kik nyerték el a Derkovicsot: Bér Rudolf, Kokas Ignác, Sarkantyú, Szemerédi Miklós, Kassó János, Kovács Feri és Mészáros Dezső szobrászok, ugye sokan kötődnek ide is. És azért érdekes ez a névsor, mert utána 56-ban ugye többen elmentek, és Miskolcinak is nagyon nehéz időszak következett 56 után. Újabb kiállítás, majd ugye 58-59-től dolgozik itt, a Mágiaközi Műteremházban. A Műteremházban élő dolgozó művészek közösséget alkotnak, hála Istennek még fogjuk erről hallgatni majd kedves Demjén Zoltán barátomat, de minden esetre nem tudom, hogy te mennyi nevet mondasz, de hogy milyen fontos volt a Szurcsik Jánossal való barátság, a Segesdi György házaspárral, feleségével, Jakab Borival, a Durai Tiborral való barátság, Demjén Attilával, Blaskó Jánossal, Patai Lászlóval, és hát ugye itt élt Ridovics, Kokas, Radó Károly, és hát a gyerekek, akik ma itt már mint felnőtt alkotók értelmiségé vannak jelen. Meg kell említeni, hogy nem volt jelentős a kritikai vízhangja Miskolcinak, nagyon sokkal komolyabbnak kellett volna lennie. Voltak vásárlói, ma is vannak olyan gyűjtői, akik az életmű darabjaihoz nagyon ragaszkodnak. Még említsük meg, hogy 65-ben elnyerte a Római Ösztöndíjat, és sok tanulmányúton járt külföldön. 73-ban egy nagyon nagy elismerést kapó Ernst Múzeumbeli kiállítása volt, ahol nagyon érdekes, hogy Zala Tibor tervezte a kiállítás plakátját, és egy fantasztikus, érdekes plakát, mert egy expresszív kompozícióval hívja föl ennek a finom miskolci piktúrának a figyelmet. 74-ben másodszor is elnyerte a Munkácsi díjat. Mindvégig megmarad a látványfestészet igézetében és szolgálatában. Ő maga is azt jegyzi le, hogy nincsenek korszakai, és az a különös, hogy egyénire formált felfogását nem, hogy naturalistának nem lehet nevezni, de tulajdonképpen költői értékei folytán realistának sem nagyon. A téma ugyanaz, de mindig egy olyan emelkedettség, egy olyan belső átérzettség, emocionalitás üt át ezeken a képeken, ami varázslatosan egyedivé teszi felfogását.
Laci festő életművének jelentősége ennek személyes volta egyre tisztábban áll előttünk. Életműve elhelyeződése a 20. század második fele magyar festészeti kánonjában immár megkérdőjelezhetetlen. Minden szempontból benne volt a sűrűjében. Tájképfestészete, zsánereinek bensőségessége, művészi értékei, portréfestészetének két ága, ezt még meg kell feltétlenül említeni, nemzeti nagyjaink megfestése Petőfitől Kodáig, és az intim családi portrék elmélyült sokasága összességében elénk állít egy nem harsogó, nem tolakodó, ám művészi értékeivel, elmélyültségével olyan erőteljesen átitatott életművet, mely az alkotó születése 100. évében végképp előttünk áll bizonyosságaival. Miskolczi László 100 éve született, művészete az időtlenség magasában is sugározza nemes, tiszta és igényes festői eszményeit. Születése 100. évfordulója kapcsán egy kiadványt is tervez kiadni a művész lánya, Miskolczi Zsuzsa festőművész és veje Jancsó Béla. Ezen dolgozunk most már hosszabb ideje, reméljük, hogy ez év végére, jövő év elejére megjelenik, és ugyanígy dolgozunk egy emlékkiállítás megszervezésén, pontosabban Zsuzsa és Szalai Ágnes művészettörténész. Erre is nagyon bízunk benne, hogy a jövő év elején a tervek szerint a Várnegyed galériában sor fog kerülni. Hirdesse, ez a ifjú Blaskó János Munkács-Iti szobrászrész által tervezett emléktábla, amin, de majd erről Zsuzsa mesél, édesanyja kezenyoma is ott van, a művész dicsőségét, nagyságát, melyet ma ezt fel tudjuk avatni mindannyiunk nagy örömére. Köszönöm a figyelmet! Most megkérném Demjén Zoltánt, akivel együtt nőttünk fel a Mágia Közegyben, egy rövid visszapillantásra. Az ő édesapja Demjén Attila festőművész, aki jó barátunk volt. Ők az alattunk lévő műteremházban, lakásban laktak. Köszönöm szépen a felvezetőt, tisztelt önkormányzati képviselők, kedves vendégek, kedves Zsuzsa. Tulajdonképpen a felvezetőben már megadtad a magyarázatot, hogy miért is emelkedhetem itt szóra az ünneplő közönség előtt. Igen, nagy megtiszteltetés ez a felkérés, köszönöm szépen. 1958 során a két család, a Demjénék és a miskolciak szinte egy időben költöztek be a Mágia Közegybe, a lépcsőháznak a bal oldalára, az első és harmadik emeletre, a művészházba, mert annak idején mindenki, a gyerekkoromban mindenki művészháznak titulálta ezt a hatalmas szürke épületet, de gondolom ez így van a mostani időkben is, mely kiemelkedett a hatalmas szürke tömbjével és a hivalkodó óriási műteremablakokkal. A két művész, Miskolczi László és Demjén Attila világfelfogása, a művészi szemléletük és visszafogottságuk a fizikai közelségen felül szellemi síkon is a két családot egymáshoz vonzotta, és ez így volt a gyerekekkel is, idővel ez a kapcsolat barátsággá fejlődött. A szülők és a gyerekek sokat vendégeskedtek egymásnál, egy-egy ilyen látogatás során mindig megkapott egyfajta megmagyarázhatatlan nyugalom, amit persze akkor annak idején gyerekfejjel nem igen tudtam értelmezni, és most erre a beszédre készülve, a képeket tanulmányozva kaptam meg a kulcsot erre a furcsa érzésre, hiszen a művész alkotásaira mindig is jellemző volt a végtelen finomság, az elmosódott, ugyanakkor mégis tisztán kivehető formák, a mondani való egyértelmű megfogalmazása. Semmi harsogás, vibrálás, feszültség. A lehelet finom színek játéka, a nyugalom jellemző a művészetére, és ez a nyugalom volt érezhető a család hétköznapjaiban, és mindazokat is ez a nyugalom vette hatalmába, akik hozzájuk betértek. Nagyon örülök, hogy születésének 100. évfordulása közeledve sikerül méltó emléket állítani
az egyébként méltatlanul feledésben, háttérben, feledésben hagyott nagyművész tiszteletére. Köszönjük ezt az emléktáblát a családnak, az önkormányzatnak is. Külön kiemelném Radó Gábor, egykori gyerekkori játszótársunknak a kimagasló szerepét, akinek az édesapja is egyébként ebben a házban élt és alkotott. És ezen támogatáson felül köszönjük az ő fáradhatatlan segítségét az itt élt és alkotott művészek emlékének megörökítésében. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Mint ahogy előttem Balázs már említette, hogy a táblán látható bronz plakettnek a plasztelinből készült előmunkálatait édesanyám készítette. Ezt megtaláltam otthon egy kis dobozkába, és úgy gondoltam, hogy ennek most itt lesz a helye, és megkértem Blaskó János szobrászművész barátunkat, hogy segítsen ebben, tervezze meg és kivitelezze ezt a táblát, és most megkérném, hogy ő is mondjon pár szót, mivel édesapám tanára is volt Jánosnak, tehát neki is mély emlékei vannak.